Krishna. Bakták. Nagyon jó kirtán volt. Köszönjük szépen Shambha Prabhunak, énekelt is Gauramani Prabhunak, hogy elő, ahogy kell egy lelki vezetőnek, mindenkit lelkesített. Köszönjük szépen, nagyon jó hangulat volt. Én bocsánatot kérem, hogy nem tudtam részt venni. Meditáltam. Próbáljuk meg akkor egy kicsit együtt dicséteni, de elni Tájvicsák Gaurangát. Hogyha nekem nem sikerül, akkor hallgatással dicsítsétek, jó? Megpróbáljuk valamit csinálni. Bevezetésként elmondom, mit énekeltünk, egy pár szó, nem fogunk írni, olvasni magyarázatot, ami javasolok elolvasni, nagyon csodálatos magyarázatot írt Srila Prabhupád ehhez a dalamhoz, amit Lochan Das Thakur szívéből nyilvánult meg. Ugye, ez mutatja Sri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale. Ugye, hogy ki az, aki sikeres, aki Sri Chaitanya Manobhishtam, ugye, aki érti Úr Chaitanyának az elméjét. Mivel ugye Rupa Goswami megértette Úr Chaitanya az elmét, akkor ő lett Rasacharya. Ugye ő értette minden, ami történt Úr Chaitanyának az elmében. Ez a Sri Chaitanya Manobhishtam. Srila Prabhupád, mivel megértette Úr Chaitanya elmét, ezért mi most itt vagyunk. Ez a, ennek az eredménye. Lochan Das Thakur, ő megértette Gornitájnak a transzcendentális természetét, és ez az, ami az elmében volt, ő ezt nekünk átadta szerencsére. Igazából ezek a dalamok, amit acsárjak írtak, ez a, nekünk lehetőség betekinteni nekünk nem a költészet művészetbe, ez nem erről van szó, az már csak mellék termék ennek, hanem az elmékből. És így próbálva ráhangolódni az acsárjáknak, szent tiszta baktáknak a, arra, hogy legalább egy kis cseppet kapjunk, arra megértsünk, amit ők értenek vagy éreznek Gornitájjal kapcsolatosan, akkor nagyon sikeresek leszünk. És akkor mi most nem fogunk más csinálni, mint az acsárjáknak a elmét próbálni, acsárja Manobhishtam, ugye, hogy az acsárjáknak elmét megérteni. És itt mondja Paramakaruna Pahudui Jana. Ugye mondja Lochan Das Thakur, hogy itt van az a csodálatos Parama, rendkívüli, kegyes, csodálatos bakta, vagy úr, Pahudui Jana, Nitai Gaura Chandra. Miben ők csodálatosok? Azt mondja, hogy Sabashiromani, Sabha avatára, ez a két avatár, Sabashiromani, ő a minden avatár és inkarnáció között a drágaköve, brilliáns, magyarul hogy mondják brilliáns? Gyémánt, ugye? Gyémánt? Brilliáns? Vagy brilliáns? Az nem gyémánt? Az egy csiszolási fajta. Gyémánt? Igen, de az. Akkor brilliáns, az jobb, jobban hangzik, ugye? Mert oroszul is így, ez egy jobban hangzik. Szóval brilliáns. Kevala, és mit hoztak? Mi van nekik? Miért ő elkezdte megénekelni dicsőséget a Dhyani Tájvicsák Gaurangának? Kevala Ananda Kanda. Hogy ők nincsen semmi, mint a tiszta Ananda, tiszta boldogság, amit ők hoznak és visznek. És rögtön mutatja, hogy ne, akkor mit akar, hogyha ő így érte, realizálta Gornitájának a természetét, akkor mit szeretne csinálni Lochan Das Thakur? Bajo Bajo Baj, Chaitanya Nitaj, akkor nem bírja visszatartani, mert most is nem bírt megállni a kirtánt. Egyszerűen nem tudom, milyen negatív erő leállította, de amúgy természetesen ez nem volt természetes megállás. Ez ami történik, Gornitáj. És akkor Bajo Bajo Baj, Chaitanya Nitaj.
Ugye, és mikor elkezdtek énekelni Gornitáj, féltem, hogy ki lesz lukadva a mennyezet, mert bakták az már kezdtek transzcendentális, misztikus képességeket nyilvánítani. Sudridabhisvasakori. Bocsánat. És akkor mondja, Visaya Charya, de nagyon fontos. Visaya Charya, ekkor, amikor te próbálsz realizálni Gornitájának a transzcendentális paramakaruna természetét, akik rendkívül kegyesek, akkor Visaya Charya, akkor az érzékielégítés vágyukat az tedd félre. Legalább most, ma, január 27-e, egy napra. Mert mi lesz? Hogyha Visaya Charya, akkor se rasemanjia, akkor te tudsz ízlelni. Ugye most senki sem gondolta, hogy fog vásárolni karácsonyra, amikor kirtán volt. Ugye, aki gondolta, az nem tudta, Serra Semagia megkapni ezt a rasszát, azt a Gornitájnak az imádatban részt venni nem tudta volna. De hogy mikor Visaya Charya, akkor csak muke, bolo, a száját, az arcat, muke, a száját is jelenti, bolo, hari-hari. Akkor csak énekelt, hari-hari, ami lecke után lesz, lehet, hogy gyorsan kell befejeznem, hogy legyen igazából ez. Dekore bai, tribubane nai, emana dalaya data, puse paki gyure, pasana vidare, suni gyara gunagata. Hogy az egész három világban ők a legcsodálatosabb, és mikor valaki Krészt vesz az ő kirtányába, akkor pásó, ki tudja, mit jelent, hogy pásó? Állat. Ugye van ilyen szép kimondás, hogy dvipáda pásó. Azt tudjátok ez mi? Két lábú állat. De itt nem azokról csak szó, hanem pásó, páki gyure. Akkor a madárok, állatok, mindenki extázisban részt vesz ebbe a kirtánba. Pasana vidáre, suni gyaregar. De Locsanasdakur mutatja, hogy Samsaramajjiya, Rohli Pariya, Sepade, Nahila Ása. Hogy sajnos nekem csak a fesztiválon van vágyam énekelni. De hétköznap Ása, nincsen vágyam, én nem vonzodok. Én jöttem, és megkapom ezt az ízt, de valahogy nem tudok ezt értékelni, mert minden olyan csodálatos, én értem, de az elmém betrükül engem, és akkor nagyon-nagyon szerencsétlen vagyok, hogy az apana karáma, bunjaya samana, az én karmám, az én anyagi tevékenységeimnek az eredménye, hogy a samana, az azt jelenti, hogy engem Yamaraj vár, amikor már el fogok ülni hozzá. Kahuya locsanadasa, így realizálta saját magát is, a Locsandasztakur. De természetesen itt mi tudjuk, hogy ez az ő rendkívüli alázatossága, mert csak ebben a tudat állapotban ez az alázatos állapot adja lehetőséget megvalósítani a Dhyani Tavijaya Gaurangának a természetét. És Krishna tudat, amit érkezett hozzánk, fogunk mindjárt beszélni Orcsitányáról, ő mit hoztam, és nem csak Úr Csitány, hanem azok, akik követnek Úr Csitányának, Gornitájának a tradíciót, a mozgalmát, utasítását, azok, akik Sri Csitánya, Manóbistám, azok szintén nekünk adnak élő Krishna tudatot. Krishna tudat, ez nem csak szabályok és kötelességek, hanem ez érzelmek. Ebben a korszakban mindenki érzelmileg nagyon beteg. Nem tudjuk, hogy kell viselkedni. Valamikor szüleink minket gyerekkorunkban elnyomták, ne csináld, ne szóljál, gyerekeknek nincsen itt helye, és nem tudsz megcsinálni, úgyse fog sikerülni, és mindenféle ilyen nevelés után 99,9% betegek. És nagyon nehéz elérni valakinek felszabadulást. Ezért jóga, működik a jóga, astanga jóga, csak mi nem tudjuk. Mert ami elme,
a mi pszichikánk, hát mi is, hát tudjunk, ugye nekünk mindig, néha egymás között is nagyon nehéz. Habár már sok mindent ott hagytunk, nem csinálunk sok negatív dolgot, de ez a betegség, ezt elhoztuk magunkkal. Ugye, és egyszerre nem tudjunk, vagy valaki antiszociális, ugye, mindig elhúzódik, vagy valaki nagyon durva, valaki kell. Szóval mindenkinek van ez a fájdalom és betegsége, minden tele van traumákkal. És így egy klasszikus joga keresztül nem lehet meggyógyulni, nem lehet ezt megcsinálni. Hogy lehet megcsinálni, hogyha mi követjünk, próbáljuk meditálni és érteni, hogy megint, hogy ma fogunk meditálni, hogy a Krisna tudat, ez a tudat. Az Prabhupád nem mondta, hogy Krisna dharma, nem mondta, hogy Krisna szabályzó rendszer mozgalom, hanem tudat. És hogyha mi megértjük, hogy nekünk törekedni kell tudatot változtatni, akkor van esély. És közösség, ahol vagyunk, ez a csodálatos lehetőség. Mert egyedül nem tudjunk. Mikor együtt vagyunk, akkor tudjunk egymást szolgálni, elfogadni egymást úgy, ahogy van, türelmes lenni, adni, de nem elvárni. Ugye ez csodálatos lehetőség bakták között egy ilyen gyakorlatot csinálni. És kapni lelki élményeket az ácsárjáktól, a lelki tanítómesterektől, vagy a idős baktáktól. Mint ugye, nem tudom, lehet, hogy itt meséltem, de ez a történet olyan jó, annyira lelkesítő Srila Prabhupádról, hogy gondoltam, hogy még egyszer elmesélek, hogy lássunk, hogy Srila Prabhupád is szívébe hozta Úr Csaitanyának a hangulatot. Mi ez a hangulat? Ez a lelki élmények, lelki érzelmek, amit itt most énekeltünk, hogy Rase Serase Magia, Mukhebola Hari Hari. És ez még akkor történt, mielőtt Srila Prabhupád szanyászt fogadta el 1954-ben. Ezt a történetet ő sosem mesél senkinek, ugye nagyon alázatos volt, viszont az ő első tanítványa, hogyha ő nem mesélt volna, akkor nem tudtunk volna mai napig. És Acharya Prabhaka Prabhu, ez volt a neve ennek az első tanítványnak, és 54-ben Jhansiba volt templomba, akkor még volt Abai Prabhu, ugye, Srila Prabhupád még nem volt szanyászi, és volt Janmashtami. És Acharya Prabhaka Prabhu, hát ő végül, hogyha ő avatás is kapott Srila Prabhupádtól, de nem lett teljes mértékben Vaisnav, nem gyakorol teljes mértékben. Azon a napon, Janmashtamin, ő meséli, hogy neki volt dolga Delhibe, és akkor elment a Delhibe, elintézte dolgokat, és este későn már hazaért. Lefeküdt aludni, és körülbelül éjfél vagy egy óra környékén ébredt arra, hogy nagy zaj van, a templom szobából jön. Van kirtán, éneklés, mridanga, ütés, és akkor gondolta, hogy ez mi van. Gondolta, nem baj, nem érdekel, alszok. Próbálta elaludni, de nem tudta elaludni. Végül lejött a templom szobába, és mikor megnyitott az ajtót, akkor következő képet látta, hogy üres a templom szoba, van egy oltár, és van Srila Prabhupád, aki akkor Abai Babu volt, egyedül, Brindangával énekel Hare Krishna mantrát, és szalad és táncol az egész templom szobából, ugye Janmashtami napot, egyik irányba, másik irányba. És teljesen elfelejtette, látta, hogy ő nem látja őt. Szerintem nem, mert próbálta valahogy kommunikálni, hogy azért Janmashtami, de lehetne pihenni is. De nem tudta. Látta, hogy Srila Prabhupád teljesen elmerült a kirtánba, és érezte különleges illatokat. És látta, hogy a Srila Prabhupád nyakába egész talpig
hatalmas nagy füzér van, ami kadamba virágokból. És az a kadamba virágok, a Jhansiban nem nő egy ilyen féle virág, mert ezek nagy voltak, azt mondják, olyan, mint a teniszlabda. És amikor árosok hozták Jhansiba valamikor eladni kadambi virágokat, az ilyen picikik voltak. És nagyon aromás volt. Végül ezt meglátta, minden látta, hogy nem tud mit csinálni, és akkor elment a szobába. Másnap, amikor látta, hogy a Bhajbabu Srila Prabhupád ül egy helyen, akkor oda ment hozzá, és mellé leült, és elkezdte kérdezni, hogy mi történt, mi volt ez a kirtán tegnap, ez nagyon különleges volt. És akkor Srila Prabhupád először nem mesélt semmit. És utána mondta neki, jó, akkor mondd el, légy szíves, a virágfűzéről, mert ilyen virágfűzér nincsen, ilyen virágok nem nőnek nálunk. És akkor Srila Prabhupád elkezdte mesélni, azt mondja, hát ugye tegnap a Janmashtami, és akkor éjfélkor én egyedül énekeltem, és táncoltam az Úr Krisnának. És énekeltem, és egyik pillanatban éreztem valamilyen ilyen szeretetre emlékeztetőt a szívembe. És mikor éreztem, és mikor kinyitottam a szememet, akkor látom Krishna áll előttem. És neki a nyakában volt ez a fűzér. És akkor levette, és nekem odaadta. Akkor én gyorsan dandavatot ajánlottam, és mikor felálltam, akkor nem volt ott. És mikor elmesélte ezt, akkor elkezd, hogy mondják, patakozni, vagy a könnyei. Ugye, szóval Srila Prabhupádnak a szíve rendkívül puha volt. Habár ő mindig ezt próbálta elrejteni, tudjuk milyen leckék is voltak nála. Van egy lecke, nem tudom, egy perces, másodperces, amikor a Gornita egy templomban megérkezik, próbál lenni a leckét, érzékenyülni, és akkor mondja, Sisi Gornita kicsáj. Másik alkalommal Amerikában ugyanaz volt, ott próbálta háromszor, többször így, hogyha összeszedni magát, folytatni leckét, de nem bírta folytatni. Szóval nekünk, amit Úr Csitánya hozta, ez egy élő gyakorlat. Amit Srila Prabhupád hozta, ugyanolyan élő volt, egy filérrel nem halt meg a Sankirtan jagja, ez a jóga, az ugyanolyan élő, ami Úr Csitánya hozta Úr Nityanandával, Srila Prabhupád ugyanazt hozta nekünk. Nincsen egy mikronnal kevesebb. Szóval ilyen helyzet, ilyen körülményekben vagyunk mi, ilyen szerencsések vagyunk. És próbáljuk meg egy kicsit ezt együtt megérteni, a gurnitájt, ugye? Hogyha Srila Prabhupád kegyéből most hallgattunk, beszéltünk Srila Prabhupádról, dicsértünk, kapjunk az ő áldását és kegyét, hogy most egy kicsit legalább, hogyha nem értjünk, legalább, hogy beszéljünk meg megfelelően, és hallgassunk Úr Csitányának és Nityanandának, Dayanita Vidyagóranak a természetéről. Ugye van egy vers, ami Rupa Goswami írt, de a Krishna Das Kaviraj Goswami berakta Chaitanya Charitamritának a első fejezetben, ami Mangalacharan. Anarpita charim chirat karuna eva tirna kalau samarpaitum una tocvalarasam sa bhakti shriyam hari purata sundara jyuti kandamba sandipita sada hridaya kandares puratuhva sachinandana. És akkor mondja, hogy anarpita charim chirat, hogy Úr Csitánya olyan dolgot ad, olyan ajándékot hozta, ami régóta senki nem adta. Tudjátok, hogy milyen gyakran kapnak emberek ilyen ajándékot? Az Úr Brahmananak a napjában egyszer csak. Szóval ezek igaz, Rupa Goswami mit ír, az nagyon régen. A Nárpita Cserincsirat, annyi, az nagyon régen. És most valahogy így pont most ebbe Kali Yugába itt vagyunk. Cserincsirat, karuna javatírna kalau, ugye, és ezért ő karuna, nagyon-nagyon kegyes ebbe a Kali korba, Kali korszakba. És
Mit hozta? Ugye mi hallottunk, hogy szent név, nagyon sok szentírásban szent név az, ami Yuga Dharma. Ugye? Yuga, Kali Yuga-nak a dharmája, a gyakorlata. És akkor azt mondja, Samarpaitum unatojvala rasam. Svabhakti Sriyam. Szóval ő jött, és adja Svabhakti Sriyam. Ugye oda baktit adja a saját irányába, vagy Krishna irányába. És milyen baktit? Mi ez a bakti? Mi ez a gyakorlat? Unatojvala, ujvala, ugye ujvala az ragyogó. Ragyogó, ujvala. És unnat az azt jelenti, hogy rendkívüli. Olyan ragyogó, hogy ragyogóbb nem, már nincsen, nem lehet. Unatojvala rasvam, rasam svabhakti sriyam. Hari purata sundara gyuti kandarba. Kadamba Sandipita, ugye, és akkor ez a csodálatos ragyogó formájú, Csitányukig jött, Sada Hridaya Kandere, és hogy maradjon mindenkinek ott a szívébe a gornitáj? Melyik gornitáj? Milyen Urcsitány? Sachi Nandana, aki Urcsitány, aki Sachi Mamanak a fia. Szóval ilyen gornitáj, ezt, amit hozta nekünk, ami szívünknek, a mi gyakorlatnak, és nekünk ezt nem kell elsietni, nem kell most holnaptól túl érzelmes lenni, mert nem szabad elfelejteni, hogy betegek vagyunk. Szóval kell gyakorolni, kell érteni, hogy mi az eredmény, ugye a szadana baktinak is az eredménye ugyanúgy, hogy érzelmek legyenek. A bakti, a préma, ugye a szadana baktinak a az eredménye kell, hogy legyen préma, és a préma az az érzelmek, ez nem szó, amit szoktak csinálni most városba, ingyen ülelés. Ez nem az, az más. Ott nincsen érzelmek, ott csak ego van. Igen, és akkor beszélünk egy kicsit erről, próbáljuk ezt megérteni, ezt a pár dolgot, hogy unatojvala rasam, hogy ez a ranyogó rászát, ez a Svabhakti Sriyam, ezt, amit ő adott nekünk, ez micsoda. Ugye, ahogy mondtam, hogy nagyon, vagy itt mondja Rupa Goswami, Krishna Das Kaviraj Goswami is mondja, hogy ez nagyon régóta nem volt. A szentírások magyaráznak, hogy igen, Kali korszakban, ugye a Srimad Bhagavatam számtalan helyen van említve, hogy, Srimad, hogy a Kali Yugában a szent név éneklés a legjobb módszer felszabadulásra, Padma Puránában van, ugye a Harir Rama, Harir Nama, Harir Nama, Eva Kevalam, Kalo, Nastya, Nastya, Eva Gatirna, Nyatha. Ez nem Padma Purána, ez milyen volt? Jézus Kupra, emlékszel? Padma Puránában más van, mindegy, ez most valahol máshol van, mindegy. Igen, utána és akkor mondja Harinám, ugye, hogy a Kalaunasztyev nincs már, nagyon erősen hangsúlyozza, ugye. Utána mondja a másik, Náma Csintáman is Krishna Chaitanya Rasa Vigraha, Purna Sudha Nitya Mukta Binatvam Náma Námina. Ugye, ez is dicséri, hogy Náma Csintáman is Krishna, ugye. Chaitanya, hogy a szent név olyan, mint a érintőkő, Náma Csintámani Krishna, Krishnának a neve, hogyha valaki beengedi, akkor az aranya válik a szíve, Náma Csintámani Krishna. Chaitanya Rasa Vigraha, és ez a forma, hangformában van, ugye, a szent név. Purna Sudha, vagy Nitya Mukta, ugye, örökké felszabadult, teljes, tökéletesen tiszta. Binatvam, az azt jelenti, nem különbözik. Mi nem különbözik? Binatvam náma, námina. Náma, námin. A név nem különbözik a név tulajdonostól. Ugye, ott is dicséri. Nagyon sok helyen dicsérnek, és javasolnak Kali Yugába énekelni a szent nevet, de sehol nem magyaráznak a szent névnek a jelentőségét. Hogy mi rejlik a szent névbe, az nincsen sehol. Úr Csaitanya ebbe különleges.
ugye néha a bakták azt gondolják, hogy a többi jógában, a Dvapara jógában, amikor a Murti imádat volt, akkor a Szentnév nem rendelkezett ezzel a potenciával. De rendelkezett, mindig rendelkezett, Szentnév nem tudva, nem változik. Ezért Nitya Mukta Purna Shuddha, szóval Nitya, öröki, egyforma, nem változik. De akkor mi történt? Az történt, hogy nem, senki nem értette a szent nevét. Mert az eredmény, az a Prema Bhakti attól lesz a szent névtől, hogyha valaki érti a szent névnek a természetét. Mert most nagyon sok, rengeteg szampradájában, a hiteles szampradájában szent nevet énekelnek. Ugye amikor Purcsétánya volt Dél-Indiában, ott is énekeltek a szent nevét. Egyszer, amikor ment Dél-Indiába, átment az Ahavalam, és akkor onnan eljött Vát, valamilyen Vát hely, ahol egy Banyan hely, elfelejtettem milyen Vát, milyen Banyan híres helyre, Dél-Indiába, ahol Ramachandrának voltak a keftelések. És ezen a helyen élt egy brámana. Brámana, ő nagy bakta volt, és ő egyfajtában énekelte a szent nevét. Rám, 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 rám. Én mindig Rámat énekelte, és már nem is beszélt senkivel semmit. Mindig, amikor akarta valamit elmondani, kifejezni, amire gondol, akkor mondta csak rám, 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 és mindenki mondta, ah, rám, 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 akkor ilyen, rám, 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 rám. És mindenki értette. Bármit kellett, mindig csak rám, és mindenki tökéletesen értette. És egyik napra ott állt meg Úr Csétánya, utána elment tovább, és mikor jött vissza, megint, visszafele, megint nála megállt, akkor meglepődött. És egy kicsit így csodálkozott, hogy a brámana többet nem énekel, rám, rám, rám. És mondja, mi történt veled? Te olyan csodálatos brámana vagy, mindig láttam ilyen jó hallani volt tőled, hogy te énekeltem mindig rám, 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 rám. És most nem hallok tőled, mi történt? Azt mondja, igen, én azt gondoltam, hogy a Rám név az a legmagasabb rendű név, ami létezik, ez a Krisnának a fő neve, de miután, amikor te vele találkoztam, és te itt voltál, és énekeltél Hare Krishna Maha Mantrát, és a társulás hatására én megértettem, hogy Hare Krishna az a legmagasabb. És ezért azóta nem tudok, próbáltam csak rám, rám énekelni, de nem megy. Nekem csak egy dolog megy, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Szóval Úr Csitánya, amikor találkozott bárkivel, akkor adta ezt a kapacitást, hogy ember képes legyen megérteni, hogy mi van a szent név belül. Van egy nagyon jó esemény, vagy volt, ami Prabodhananda Sarasvati Thakurral, ő írta igazából egy pár szép sort, ahogyan ő értette ki az Úr Csétánya. Ki tudja, hogy a Prabodhananda Sarasvati Thakur, ő lelki világban ki volt. Tunga Vidya Saki, a lelki világban volt, de itt játszott a szerepet Sri Sampradaya-nak a tagjának. Sri Sampradaya az a Ramanuja Acharya-nak a szampradája. És ott nem volt megértés, hogy arról, hogy Rádésián, hanem ott inkább Vishnu. Ugye? És habár ő nagyon szigorú brámanák közé tartozott Sri Sampradájához, mindjárt próbálok, Venkata Bhatta-nak a testvére volt, Gopal Bhatta Goswami-nak a nagybátyja, remélem, hogy neveket most nem kevertem,
Ő teljes mértékben gyász és ideálni tervicsen góranga kigyaj. Ó, meddig kell tartanom? Félig. Jó, köszönöm szépen. Ő tökéletesen értette Urcsitányának, Gornitánynak a természetét. Azt mondta, Ekás Csaitanya Csandra Paramakaruna Svaram Avishchakar, és amit azt mondja, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu, aki Paramakaruna, aki különlegesen Parama, ugye rendkívül kegyes, ő mit adta nekünk? Szóval nem csak Hare Krishna mantrát adott, hanem mást is adott. És azt mondja, Prema Nama Adbuta Arta. Azt mondta, hogy ő milyen námat adta. Azt mondta, Prema Namat. Prema Nama Adbuta, csodálatos szent nevét. Szóval ő megmagyarázta, hogy a szent név nem ez a mantra, ami felszabadít. Mi, mikor először emberekkel találkozunk, mit mondjuk? Vannak szellemek otthon? Mondd meg Hare Krishna. Nem? Fáj a fogad? Hare Krishna. Piros lámpára átmentél? Hare Krishna. Stresszbe vagy? Hare Krishna. Ugye? Mana trája te elmét, megvédi a hangodalomtól, stressztől, nem menj orvoshoz, csak mondja Hare Krishna, és minden jó lesz, minden szép, ez a legjobb gyógyszer. Ugye ez a megértés sokszor embereknek. De Urcsitánya, ugye, de amúgy ezt tudjátok, ez micsoda? Amikor ezt csináljunk, hogyha valami anyagi dolgok van, és mondjuk Hare Krishna. Hányadik? Nyolcadik. Hogyha nem értjünk, hogy nem ez a, hogyha úgy gondoljuk, hogy ez a fő dolog, akkor igen. De hogyha mi tudjuk, hogy fő dolog, amit most fogunk beszélni, az a préma nem, akkor ez a nyolcadik sértés így kis kapon lehet így kicsit menni. Akkor van, mikor azt gondolom, és ezt mondom mindenkinek, hogy ez egy rituálé, ami kedvező, hogy csak erre kell használni, fekete macska átszolott, akkor Hare Krishna! És hogyha csak erre használják, akkor igen. Mert miért? Mert olyan, mikor közöttetek valaki nagyon jó szakács, és nagyon jó tud csinálni, és akkor megkérnek, hogy te csak mosogass az edényeket, meg fogtunk sértődni. Ugye? Meg fogunk sértődni, mert többet tudok adni neked, nem csak mosogatni. És Krisnának a neve többet tud adni. És akkor neki ez fáj, hogyha valaki nem értékeli. És ezért ő azt mondja, hogy szent név, ez a Prema Náma Adbuta, rendkívüli csodálatos szeretet, Prema van benne, és ez a cél. A szent névnek ez a cél. Szóval mondja Prabodhananda Sarasvati Thakur, hogy mi a cél? A szent név, Urcsitány adta nekünk célt. Prema Náma Adbuta, Arta. Arta az a cél. Szóval ezért kell énekelni a szent névét. És utána mondja Shravana Pata Gata. Mondja, itt mutatja most Prabodhananda Sarasvati Thakur, hogy mennyire különleges Urcsitánya. Ugye Urnityananda, aki segített neki mindig, szóval különítsünk el. Mutatja, hogy ki más ezt tudta nekünk adni. Ugye főleg Prabodhananda Sarasvati Thakur, mit nálunk? Persze, hogy senki más a anyagi világban, nyugaton. De Indiában se senki nem tudta. Nem értette senki a Rádésiámnak a 5000 éve megjelenését, senki nem értette. Ez Urcsitánya jött, és megmagyarázta. És akkor mondja Prabodhananda Sarasvati, Shravana Pata Gata, kitől ezt te hallottál mástól? Senkitől, szóval nincs esély, nincs más. Ezért különleges Urcsitánya, és Urnityananda. És utána mondja, Kasya Naman Mahimana, hol te hallottál rendkívül ilyen tiszta dicsőséget a szent névről? Ugye, igen, Chetodarpana Marjana, ez pont ez a manatrajete, ugye Chetodarpana Marjana, valaki énekel a szent nevet, akkor az elmét megnyugtatja, akkor Dava Bava Mahadavagni Nirvapanam, meg tud tűz, szenvedés tűze csökkenni fog. Igen, ezt hallottam. De Urcsitánya nem állt meg ezen?
ment tovább. Shreya Kareva Chandrika Vitáranam, ugye, hogy megvalósítások, a rassa, ugye Shreya Kareva Chandrika Vitáranam, vagy Vidavadru Jivanam, még lehet, hogy erről is beszéltek, hogy szent név adni felszabadulást. De tovább, amit mondja Úr Csitánya, Ananda Budhi Vardanam. Ugye, hogy ennek a szeretetnek, hogy Ananda Ambudha, ugye ez az óceán, ami csak tágul és tágul, csak mélyül. Paramvidzsás Sri Krishna Sankirtana. Ugye Prabodhananda Saraswati így magyarázza, hogy senki más nem tudta ezt adni. Kitől mástól ezt hallottunk. Ez csak Úr Csitánya. Ő képes volt megmagyarázni, hogyha, és nem megyünk bele a filozófiába, hogy mennyi vita volt a filozófiáról, ugye, hogy mindenki Isten, vagy Isten távol van, nincsen semmi közel kapcsolata élőlénnyel, annyi sok verzió volt, és hiteles, nagy tudósok, nem a anyagi, vagy a nyugati tudósok, hanem hatalmas, ismert, híres tudósok Indiában. Nem értették. Chaitanya Mahaprabhu jött, és mondta, acintya bheda bheda tattva. Most nem megyünk ebbe bele, mert este 6-ig fogunk beszélni. Szóval ő megmagyarázta ezt a helyzetet, és megmagyarázta, hogy mi a lényeg a Sankirtannak. Miért kell énekelni Hare Krishna mantrát. Ez nem kell megjátszani, hogy most én énekel, és kinyomom magamból, hogy most akkor hol van ez a prémarasa. Nem kell. Legyünk alázatosak, szóval kicsit félek ettől a leckét, hogy szóval ne ericsitek félre, szóval semmi szentimentalizmusra nem megyünk át, de ne legyünk szárazok se. Szóval ez a Krishna tudat az egészséges tudat. Vannak érzelmek, és nincsen szívszárazság, de nincsen buta szentimentalizmus, és nincsen fanatizmus. Ez nagyon fontos, azért óvatos kell legyünk, de ne zárkózzunk, hogy ne értsünk, hogy mi a Sankirtan jogja, mit. De miért van itt Dani Tevijaya Gorangán? Azért vannak, hogy adjanak nekünk lehetőséget, hogy mi próbáljuk meditálni rajtuk, énekelni, táncolni előttük, és megkapjunk. De megint, azt nem kell sietni, meg kell tanulni, hogy ez legyen egészséges. A többi már nagyon egyszerű lesz. Akkor hogyan mi tudjunk csatlakozni a Sankirtan jogjához? Ugye? Ezt mondta Krishna, mikor tervezett, hogy jöjjön Úr Csaitanyaként ebben a világban. Akkor ő mondta, hogy lehet, hogy Kali Yuga élőlények, akik agyilag, tudjátok milyenek, nem képesek semmit csinálni, de mégis tudjanak csatlakozni a mozgalomhoz. És akkor Eisaba Rasa Niryasa Kabiras Vád. Azt mondja, én jövök, hogy megizleljem a magam ezt a rasszát, ezt a baktit. Amikor ő látta a gópik, Krishna, amikor látta a gópik, milyen boldogok, és akkor megértette, hogy én értem, mikor engem szeretnek, de nem érzem, milyen boldogságot tapasztalnak, akik szeretnek engem. És akkor én jövök, és ezt a rasa niryasa, innen szeretnék ezt megtapasztalni. És amikor én megtapasztaltam személyesen, megízlelek, akkor eidvare karibasába baktere prasad, akkor én odaadom minden baktának ezt a rasszát, ezt a baktit, hogy énekeljenek, és táncoljanak, és ízleljenek is, ők is. De ízlelés akkor lesz, amikor mi értjünk a szent névnek a jelentősége. Vagy legalább egészségesek vagyunk itt, akkor szeretné magától minden megértés is fogadni. Amikor itt egy kicsit betegek vagyunk, akkor gyógyuljunk meg. De szent név fog segíteni gyógyulni. És akkor Vrajera Nirmala Rága, Suni Bhaktagan, Rága Marge Bajayena, Chadi Dharma Karma.
Ugye, és akkor mindenki, és akkor meg mindenki Vrindávanban fog csatlakozni, és hallani fognak, és látni fognak a példát, hogy Gornitáj hogyan énekel és táncol, és Ragamarg, és mindenki fog csatlakozni, abba hagyják másféle utakat, és akkor Ragamarg Bhaje Yena Chandi Dharma Karma. Szóval ezt a utat fog mindenki járni. Így Duihetu Avatari Lana Bhaktagan, ez a kettő vágya, amivel rendelkezett Krishna, eljött ide a világba. Az egyik vágy, hogy ő maga megízleljen, és másik, hogy átadja Apanasvade Prema Nama Sankirtan. Ugye Apanasvade, hogy ezt Asvadana, az azt jelenti ízlelni, hogy ő megízleljen, és mindenkinek megadja, ugye. Apane Asvade Prema Nama Sankirtan. Ugye, ezt a Prema Nama Sankirtant, ezt Úr Csitanya. De hogyan fog csinálni? Ugye, hogyan ezt a kaphatunk mi a anyagi, nyugati a világban élő gyakorlók, törekvők, Seidvare Chandale Karitana Sanchare Nama Prema Mala Ganti Paraila Samsara. Hogy ő befűzte, összefűzte a Prema Nama, ugye a Prémát és a Námát csinálta málát. Mit jelent, hogy mála? Fűzér. Ganti. Összefűzte kettőt. És akkor Paraila Samsara, és akkor rá akasztott az egész világra. Szóval minden benne van, nekünk csak kell jönni és társulni baktákkal, és próbálni megtanulni természetes lenni. Alázatos az természetes. Hogy, mert sokszor mi ez a traumákkal jöttünk, és akkor gondoljunk, hogy meghódul, hódulj meg. Ki már hallotta ezt a szót legalább egyszer? Hódulj meg. És mi azt gondoljuk, hogy meghódolni, ez elnyomni magamban mindent, és hogyha vannak nekem vágyaim, vagy valami, és akkor elnyomom, és akkor valakinek a véleményére, hogy igen, igen, bologatok. Nem, ez ki fog törni. Ez nem meghódolás. Szóval el vagyok nyomva, vagy nem mondhatom semmit, de ki vagyok én. Az, hogy ki vagyok én, mert ugye, mert, hát mi miért mondjuk, hogy mi senkik vagyunk? Azért, mert olvastunk, hogy Bhaktivinoda Thakur is azt mondja, meg Srila Prabhupada is mondta, hogy ő egy koldus, és táncoltas engem. Igen, de ahhoz, hogy mi tényleg megértsünk egészségesen, hogy mi egy porszem vagyunk, ahhoz nekünk kell gyógyulni. Mert mi ezt félreértsünk, hogy mi az a porszem. Mi azt gondoljunk, hogy nekem akkor nem vagyok személyiség, nekem nincsen, én senki vagyok. De tudjátok, hogy Krishna nem tud senkivel egy kapcsolatot teremteni. Nem? Ő csak személyekkel tud. De azért meg kell tanulni, hogy mi az az egészséges én. És ez úgy, hogy folytatjunk gyakorolni, folytatjunk tanulmányozunk, próbáljuk meg megérteni, miért gyakoroljuk, miért énekeljük, társuljunk a baktákkal, társuljunk csodálatos vezetőkkel, és fognak minket segíteni, és kis idő kell, ami fog hozni majd eredményeket. Valakinek nagyon gyorsan, valakinek kicsit tovább tart, de ez nem számít, mert tudjátok, mit mondta Srila Prabhupada az ISKCON tagjaikról? Azt mondta, hogy az összes ISKCON tag Nitya Siddhi. Örökké felszabadultak. Ez már miért? Mert amikor valaki felszabadul, az már nem számít. Most, tegnap, vagy örökké felszabadult, az felszabadult. Ezért Prabhupada mondta, Nitya Siddhi. Szóval kedves Nitya Siddhi, bakták, itt a vége a mai kis előadásnak. Nagyon szépen köszönöm. Most lesz a bisék, ugye? És akkor tovább dicsétjünk Dáni Tavijá Górangát, és próbáljuk meg, amikor nézzünk és énekeljünk, meditáljunk, hogy mit hozták nekünk, és próbáljuk meg ebbe keresni, szedni be ezt a Prema Rasát. És akkor talán fogunk többet
ugye megnyitja nekünk valamit orcsitány. Én nem tudom, megnyitja a premelász, hát ez már mindenkinek így egyéni, ezt nem értek, ez magas nekem, de akkor is kell törekedni, szóval nem mechanikusan énekelni, jó? Köszönöm szépen. Sri Sri Dhanita Vijay Gauranga Ki Jai. Srila Prabhupada Ki Jai. Nitai Gaura Premanande Hari Bol. Gaura Bhaktavrinda Ki Jai.